Tud. Mi? Tud. Akkor állj már ki a gepiké. Szétágassál még szerintem is. Lesznek majd új képek, meg izék, videók már itt van, ilyen szűkködésekről. Mivel? Mikor csináltak képet. YouTube-ra is felteszlek. Nem áll. De. Mert. Hát mert. Majd úgyis megmondod, hogy izé, majd felvétek el. Jó. Minden nap kezdett meg a láb. El fog halni. Akkor meg behúgyozok. Jó. Jó, hogy hátsó, vagy hogy? Jó, értem. Apja faszok. Bazd meg! Elég volt, elég volt. Na, vedd meg! Jó, ez volt. Engem.